Településre származó első adatok a kőkorszakból valók, a csiszolt kőkorszakból. Leletmentő ásatásokból tudjuk, hogy időszámításunk előtt 5500-5000 környékén a város külső részein már az ősember megtelepedett, majd ezt követően a város szintén a külső részek lakottak voltak a bronzkorban és a vaskorban is. A város központi részéről viszont csak a középkor első szakaszából származnak az első régészeti adatok. A Nagykároly elnevezés a Károly családhoz köthető, a Károly család a kaplói nemzetségből származik, a kaplói nemzetség pedig a honfoglalás után a Nyírség és a Decsedi lábperemén foglal el szállásterületeket. Majd pedig az 1300-as évek végén történik meg az első nagyobb birtokosztás, és akkor a nemesi családok különválnak, és a Károly család nyeri el végül is ezt a részt, és itt Nagykároly, vagy pedig később Károly központban alakít ki birtokközpontot. A Károly család felemelkedése tulajdonképpen az 1500-as években kezdődik. Az első említés arról, hogy itt egy kőház volt, 1482-ből való. Ekkor kap engedélyt Károly Lanc László Mátyás királytól arra, hogy kőházat építsen családja számára lakóhelyül. Ez az épületnek még nem volt védelmi szerepe. 1500-as évek végén Károly Mihály ismét engedélyért folyamodik azért, hogy a kőházat megerősítse, de azt jelentette, hogy palánkerítéssel, földhányással és a járokkal veszik körül a meglévő kőházat. Ezt követően az 1600-as évek végén Károly Ádám és Károly László engedélyt kér a császártól, hogy kőfalakkal és bástyákkal erősítse meg az épületet. Ekkor a család már bálói ranggal rendelkezik. Az épület ebben a formájában egészen a 1700-as évek végéig áll fenn. Ekkor Károly József a régi várat, a védelmi részeket lebontja, és helyette egy emeletes barokk palotát épít. Ez szintén nagyjából egy olyan 100 évig áll fent ebben a formában, majd Károly István gróf, ekkor már grófi címmel rendelkezik a család, megbízza Meining Artúr építést, hogy a Loire menti kastélyok mintájára egy ehhez hasonló várat építsen Nagykárolyba is, és így nyeri el a mostani alakját a kastély, fülesbástya utánzatokkal, egy árokkal, bástyával és kisebb-nagyobb tornyokkal. De 1711-ben véget ért a 8 évig tartó kuruc szabadságharc. Károly Sándor a Majtényi síkon letette a fegyvert, megkötve a szatmári békét, majd 1712-ben grófi méltóságot nyer. A súlyos harcok, háborúk és a pestis járvány is megtizedelte a lakosságot, több hétig a környező falvak lakatlanok voltak, és ezért birodalmi politika volt az, hogy az elnéptelenedett falvakat németekkel és főképpen katolikusokkal telepítsék újra. Ugye Károly Sándor 1712-ben engedélyért fordul a császári udvarhoz azért, hogy Dél-Németországból és a Felső-Sváb vidékről katolikus telepeseket hozzon Nagykárolyba. 1712 tavaszán, nyár végén érkeztek meg az első telepesek, hozzávetőleg 986 személy. A személy az a családfőt számolták, tehát ez négyszeresen szorzódik. Az első telepeseket Nagykárolyba, Erdődre és Kaplonyba telepítik le. Károly Sándor gróf az utat intézte, főképpen Pozsonyban és Pesten tartózkodott, és az ő felesége Barkóczy Krisztina fogadta Nagykárolyban a svábokat. A sváb nyelvet már nagyon kevesen beszélik. Az 1900-as évek első felében történt egy ilyen erős visszanémetesítés.
Ez azt jelentette, hogy kötelezték őket, hogy német nyelven tanuljanak, és már akkor is nagyon kevesen beszélték a német nyelvet. Még az idősebb generáció, ők még beszélik az eldugottabb sváb falvakban, például Kisdengeleg vagy Csárda nevű településen idősebb korosztály még beszéli a sváb nyelvet, viszont hagyományaikban még él. Tehát megtartják a hagyományos sváb ünnepeket, a kirbájt, a krampuszjárást, ami szintén egy sváb szokás, és gasztronómiában és a hagyományos ételek, a strudli, az ungréc, ezek mind mai napig léteznek. Károli Gáspár is kötődik ehhez a településhez. Ő Nagykárolyban született. Itt a névnél érdemes tisztázni, hogy ő Radisics Gáspár népen látta meg a napvilágot Nagykárolyban, viszont mikor az egyetemre felvételizett az iskolába, akkor a keresztnevét kérdezték, és a származási helyét akkor viszonylag megfelelően, ezért mondta, hogy Gáspárus vagy Gáspárus Károli, tehát Nagykárolyból származó Gáspár. Ő fordította magyarra a Bibliát, az első teljes magyar fordítás az ő nevéhez köthető, erre mi büszkék is vagyunk, nagykárolyak. Szobra pedig 1996-ban készült el, Deák Árpád szobrászművész alkotás, és a református templom kertjében található. Nagykárolytól alig 15 kilométerre a Berei templomban található Szatmár megye egyetlen középkori freskó részlete. 1993-ban itt két falfestménytöredéket találtak egy javítás során. Az egyik freskó részlet a 15. század első évtizedeiben készülhetett, az úgynevezett köpenyes madonnát ábrázolja. A köpeny a védelmet szimbolizálja, amelyet a szűzanya nyújt azoknak, akik imáikkal hozzáfordulnak. A történeti Szatmár megye legtovább fennálló Árpád-kori monostora Kaplonyban található. Ha a helyi hagyománynak, melyet Károlyi Sándor őrzött meg, hinni lehet, akkor 1080 az alapítás éve. A török háborúk utáni romos épület felújítását Károlyi Sándor megbízásából 1740-ben fejezték be. Egy 1834-es földrengés után pedig Ybl Miklós építette újjá neoromán stílusban. A kaplonyi templomban található a Károlyi grófok kriptája. A családi mauzóleumot 1948-ban nyitották meg a látogatók előtt. Kaplonytól alig több mint 16 kilométerre Mezőpetribe indulunk. A településen található egy Szatmár megyében egyedülálló, szinte eredeti állapotában fennmaradt sváb ház. Itt a hagyományos sváb ízekkel ismerkedünk meg. Mi most jelen pillanatban a Sváb Múzeumban vagyunk, és a Sváb Múzeum, amelyet 1990-ben alakítottunk ki, egy régi ilyen sváb parasztházból, és próbáltuk azokat az eszközöket és tárgyakat kiállítani, amelyeket régen szüleink, nagyszüleink használtak. A svábok a nyelvüket elvesztették, a sváb nyelvüket, de gasztronómiailag, tehát az ételeikben megmaradt nekik a sváb identitásuk egy kicsit, mert például még jelen pillanatban is nagyon sok sváb ételt főznek. Egyik ismert és minden héten szinte készített étel, ez a strudli.
1 kiló liszthez hozzáadunk egy kis sót, akkor 2 tojást, egy egész tojást, teszünk bele egy kis olajat még. Babi tett már olajat, ezt nem tudom, tehát egy nagyon kis olajat tettünk bele, teszünk bele, egy kis olajat, igen, és akkor egy alutejjel összegyúrjuk, és úgy, hogy nyújtható tészta legyen, és mivel ez egy bőtös étel, akkor ezt pénteken készítették, sőt, még a szélét még levagdosták, és abból csinálták a strudlilevest, és aluttejet ettek hozzá. Pincébe lehűtött, saját készítésű, teljes csuporban, ilyen köcsökben megaludt tejet ettek ez hozzá. Kifejezetten Mezőpetrire jellemző, vagy általában a sváb községekre? Ez a Szatmár megyei svábokra jellemző. Sőt, még Magyarországon is, akik a több település a határon túl, akik ott maradtak, Vála és Mérk. A strudli készítést tudják az 50 évesek is, tudják a 60 évesek is, de tudják lassan a mi gyerekeink is, a 30 évesek is, mert szeretik a strudlit. És viszonylag gyorsan elkészül, és egyszerűen elkészíthető, hogy látom már Marika gyúrja is, ugye? Igen. Milyen töltelékek kerülnek amúgy a strudliba? Hát a strudliba bekerül, például a svábok 3 félét szoktak csinálni, tehát van a krumplis, mikor megfőzzük a krumplit, és sósvízben megfőzzük a krumplit, majd összetörjük, tojással kikeverjük. És mikor majd a Babi ki fogja nyújtani a levelet, tehát annak a felébe bekenjük, visszahajtjuk. A másik a túrós, tehát saját készítésű tehéntúró, aztba teszünk egy tojást, egy kis sót, kikavarjuk, vagy még egy kis lisztet, hogyha a túró nem olyan, igen, hogy felszívja, vagy egy kis grízt, és a másik pedig a szilvalekvár. Tehát ezt a strudlit csak szilvalekvárral, ez a hagyományos is, de ez a finom is, tehát 3 féle. Csanáloson vagyunk, egy újabb sváb ételkülönlegességet fogunk készíteni. Annyi mindent hallottunk már a nudliról, de hogy konkrétan mi is a nudli, azt szeretném, hogy elmagyaráznád bővebben. Hát a hagyományos sváb ételek általában krumpliból készülnek, tehát fontos hozzávaló a krumpli. A nudli az étel, amiben a fele krumpli, tehát úgy gyúrjuk meg, hogy fele liszt, fele krumpli. Ha a tésztája megkívánja, akkor egy tojást én gyúrok azért bele, és még egy pici vizet, hogy szépen formálható legyen és sodorható a nudli. A krumpli, ha forró, az a hamar összegyúródik a maga a tészta. Igen ám, de amikor kihűl, nagyon megenged. És akkor ragad a gyúrótáblához, a kezemhez, a késhez, és egymáshoz. A burgonyát héjába megfőzzük, és hagyjuk azért kihűlni. Hát olyan jó langyos legyen, ne porrón, mert mondom, akkor megenged a tészta, és kínlódás az egész. Mi a következő szakasz? Amikor a nudli meg van sodorva, ilyen szép formásra, akkor a lobogó vízbe készre főzzük. A készre főtt nudlit leszűrjük, és hideg vízbe átmossuk. Ezt követően leszűrjük a hideg vízből is a nudlit, és akkor forró zsiradékon zsemlemorzsát pirítunk. A zsemlemorzsába, a pirított zsemlemorzsába az ilyen apróra vágott krumplit is megpirítjuk, és azt követően pedig a nudlit is beletesszük, a megfőtt nudlit, és akkor ropogósra pirítjuk. Csanáloson, ugye, amikor még volt katonasság, és váratlanul a katona fiúk hazajöttek, és megkérdezte a szülő, hogy hát fiam, hogy kerülsz te megint haza? Az volt rá a válasz, hogy megéreztem a strudli szagot. Vagy a nudli szagot. És akkor haza kellett jönni.
elkészült a nudli, gyönyörű a színe, az állaga, az illatáról nem is beszélve, és itt van mellett az aludtej is. Egyébként szinte minden sváb étel mellé fogyasztotok aludtejet. Miért van ez? Hát egyrészt ugye tudjuk, hogy egészséges. Most már nem úgy van, de régen minden házban volt tehén, legalább egy. A családnak az igényeit kielégítette, egy tehén, ha tartottak. És ugye, ha ennyi krumplis ételt teszik az ember, akkor szárazon az nem az igazi, valamit kell. Így van. Is így van. Valamit kell mellé. Egyébként van valami különösebb történet, ami esetleg fűződik az aludtejfogyasztáshoz, akár itt Csanáloson, akár a sváb községekben? Hát én hallottam olyan történetet a nagyszüleimtől, hogy annak idején a nagygazdák földjein dolgoztak egész álló napon keresztül, azért, hogy este egy ilyen csupor aludtejet a családnak hazavihessenek. Tehát így mondták, hogy egy csupor aludtejért dolgoztak egész nap.